Nem szabad. Üdvözlök mindenkit a Nemzetközi Cseperáldó Alapítvány nevében, és köszönöm, hogy ennyien itt vagytok. Köszönöm a családoknak, az érintett családoknak, hogy jöttek, és ezzel megmutatják, hogy fontos, amit csinálunk, és azzal támogatnak és biztatnak, hogy tovább csinálja minden autizmussal foglalkozó szakember azt, amit csinál. Nagyon fontos, hogy ezt együtt csináljuk, és hogy minél többen összefogjunk ez ügyben. És köszönöm azoknak is, akik sem nem érintettek, sem nem szakemberek, de itt vannak és támogatnak minket, mert ezzel aztán igazán azt kommunikáljuk, hogy igenis nagyon fontos a társadalom elfogadó attitűdje, és igenis el lehet érni azt, hogy a társadalom támogasson és segítsen minket. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, 4 hands and then away, both under influence. We had divine sense to know what to say. Mind is a razor blade to call for hands of above, to lean on. Would it be good enough for me? One night of magic rush, the start a simple touch. One night to push and scream, and then relief. 10 days of perfect tunes, the colors red and blue. We had a promise made, we were in love. To call for hands of above, to lean on. Would it be good enough for me? To call for hands of above, to lean on. Would it be good enough? And you knew I had the thunder, and you kept us awake. Biztosan hallottátok, hogy szerettünk volna lufikat eregetni, az most nem fog menni, viszont kérnénk 10 embert, aki hajlandó megválni a lufiától, és szimbolikusan az égbe tudjuk engedni a lufikat. Egyet adnánk neked, János. Akkor azt jó, gyere ide, 10 embert kérnénk, 10-et. Jó, köszönöm, elég lesz. Szeretném megköszönni Kulka János beszédét, és most megkérem Dávidot, hogy számoljon vissza 10-től 1-0-ig. Nem, 11-től, bocsánat, 11-től. Még várjál? És amikor a lufik felszállnak, Paja Bea küldött nektek egy dalt, sajnos nem tudott jelen lenni, a Fák, Virágok, Fény című dal. Dávid visszaszámol. 11, 10,